Sziasztok! Ez itt újra a World of Tanks. Én megint Vodka vagyok. És ellenfelem már megint Hotdog. Sziasztok! Köszöntöm benneteket! És ki van itt mellettem? Na ki? Na? Kitaláltátok? Hát Bencike! Aki egyébként Robi. Igen. Szóval. Is van karakter. Ja, csak te tudod ki a tankokat, ezt azért mondnak. Igen. Na. Igen. Szóval, akkor most be fogjuk Aha. mutatni az M81-et, a Stugot, és neked mind van, Hotdog? M7. Hát 7. Így van. Pontosan. Szóval megint itt a hídon fogunk találkozni, de nem sokára a mapot fogunk váltani, mert ez szerintem egy kicsit már uncsi. Hát még lesz úgyis negyedik rész külön kiadás, ugye? Bocsi. Semmi. Lesz még úgyis negyedik rész külön kiadás, az akkor már más popunk lesz. Na hát, akkor még a Vodka beszélne tankjára. Előtt Hát. tőle. Miért vett le életed? Hát ugye? Jó van. Én nem úgy nézem, úgyhogy na. Szóval, Mindegy. szerintem ez egy elég jó tank lesz, mert éppen ma szereztem meg. Úgy gyors is. Beleraktam az egyik a legjobb motort. Szerintem fordulékony tank is lesz. Lövege is nagyon jó szerintem. Hát ezt megmutatom valakin. Na, ki vállalkozik? Én. Emmi. Na, Na jó, hát szépen felélőtted. hát most jó van, na. Jó. Na, Ez. látjátok. Egy 5-ös szintűn így. Na most Stugom, ugye előről elég nehéz azt megsebezni. Látjátok? És ennyi. Szóval szerintem összefoglalva ez egy jó tank. És ami utána lesz, mi lesz utána? Milyen utána? T49? Az T49. Az nekem meg is volt, és elég jó Azután tank pedig a szerintem. Hellcat. És ez egy jó tank. Úgyhogy Akkor én most ebben itt elköszönök. Már azt hittétek, hogy leugrok, de az majd a végén lesz. Na, szóval átadom a szót Hotdognak. sziasztok is, hogy köszöntöm benneteket, és itt az M4 tankot fogom bemutatni. Most a Stugon, mert azért gyenge tank az M81, de bemutatom a Stugon, azaz Robin, hát ennyit üt, mindig ennyit szokott ütni egy 5-ös szintűvel szemben, de szerintem főleg kis tank, és szintjében elég, hát a ügyesen játszó vele elég jól tapasztalatot lehet vele szerezni, és pénzt is lehet vele gyűjteni még hozzá. Tehát átadom a szót akkor Robinak, én ennyit tudtam elmondani erről a tankról, többet nem tudok róla, sajnálom, ha valamit kifelejtettem, átadom a szót Robinak. Hát, hogy hányas szintű Sziasztok, tank, én Robi vagyok, ilyenek. ez a Stug 3. Ez eléggé gyors tank, 50-nel is mehet, gyorsan fordul, a trollágyúja az jó, de azt majd csak a végén akarom bemutatni, mert az 400-akat sebez, vagy az M7-en bemutatom. Várjál. 131-et belevittem, Milyen lyukat csináltál? és hát és ennyit akartam, páncélja nem sok van, de Megtámadnak! Jó, na, mondjad még, amit akarsz, Robi. hát ennyit akartam. Na, Hát akkor megint ugrassunk egyet így a ugrassunk, különböző. igen. És hát a másik Minden pálya... külön kiadás végén fogunk ugratni egyet. Jó, az első rész az kivétel volt természetesen. Igen, az első része. Igen. Így van, de még lesz külön kiadás a pályát, azt nem áruljuk el. Mert hát úgy mindenki fogja tudni, hogy hol fog menni szerintem, de... Én egy kicsit előrébb fogok ugrani, mert én lassabb tank vagyok azért úgy társba. Hát akkor Mehetünk. várja, de hogy is. Ja, jó. Én meg se fordultam. Neked vettem valahogy. És mehetünk. Hát, Hihi. Hát köszönjük, hogy elnéztetek a videóinkat, és még a továbbiak
videónkat várjátok, és még volt már 3 videónk, azt még nézzétek meg,